6. fejezet. Búza herceg. Aznap délután Coffos mezei virágot szedett Nagyival a réten. Elsétáltak a búzatáblához is, és az érett kalászokat nézegették. Az égszínkék búzavirág, amit a tábla széleinél találtak, nagyon szép dísze lett a csokornak, s jól mutattak a piros pipacsok mellett. Nagyi merengve nézte a búzatáblát. Coffos meg is kérdezte: min gondolkodsz, Nagyi? Azon, válaszolta, hogy mekkora kincs egy ilyen búzatábla. Coffos érdeklődve hallgatta, várta a folytatást. A búza, meg a többi gabona, a rozs, a rizs, a kukorica, az árpa, a zab, a hajdina, mind-mind elállnak, nem romlanak, s így ellátnak minket egész télen. Nagyon sok tápláló finomságot lehet sütni és főzni belőlük. Ha ők nem lennének, telente bizony felkopna az állunk. Megcsodálták még a sok lepkét, pillangót, a vadászmadarak röptét, meg az elsúranó mezei egereket, pockokat. Azután hazaindultak vacsorázni. Vacsorára aznap Coffos kedvenc étele volt, amit máshol nem is tudott enni, mert senki más nem sütött ilyet, csak Nagyi. Köles lepény volt mazsolával. Nagyi lekvárjával ízesítve, ez valami mennyei étel. Kicsit nehezen is aludt el aznap este, annyira teleette magát. Csak úgy feszült a hasa. Hiába, a jóból is megárt a sok. Meg is ilyet forgolódás közben, hogy vajon most hogy fog átjutni a tündérkirálynő birodalmába. Feltétlenül el akarta mesélni a babtündérnek, hogy milyen finom bablevest főztek. Tabúr meg már biztosan várja őt, ő pedig itt forgolódik nehéz hasával, ahelyett, hogy már repülhetne. Végül aztán az egész napos játék, a sok séta, no meg a kertészkedés fáradalmai elnyomták őt, és álomba merült. Amint elaludt, pontosan ugyanott találta magát, mint ébren, aznap délutáni sétájuk helyén. Tabúr büszkén mutatott körbe. Látod, ez a mi fő munkahelyünk. A búzatáblát és a mezőt bokorsávok választották el egymástól. A bokrok tövében törpék sürgölődtek. Ugyanazokat a piros és kék gombolyagokat dobálták át egymásnak a tábla túlsó felére, mint Nagyi konyha kertjében. Csak itt többen voltak. A búzatábla közepe felett délceg alak lengedezett. Ő kicsoda? kérdezte Coffos Tabúrt. Búza herceg, válaszolta. Ő élteti a búzát, bátyjai és nénjei meg a többi gabonát. A nagy gabona királynak sok fia és lánya van. Búza herceg ekkor táncba kezdett. Táncát ellejtette a tábla minden szál búzája felett. A búzakalászok pedig Szélúrfi és Szellőcske segítségével maguk is bólogattak, ingatták aranykalászos fejüket, s ringatóztak jólesően. Szellőcske finom ujjaival puhán megsimogatta Coffos arcát, Szélúrfi pedig pajkosan megborzolta haját. Ekkor megjelentek az aratók, akik éles kaszáikkal, kitartó munkájukkal betakarították a termést. A learatott kalászokból aztán kicsépelték a magokat, az értékes aranyló búzamagokat. Coffos meglepődve látta, hogy Búza herceg alakja még a malomban is ott lebegett búza szemei felett. Sőt, mikor lisztként bekerült a kamrákba, polcokra, még akkor is ott volt. Coffos álmában Nagyi kalácsot sütött, s az asztalon párolgó friss, aranybarna kalács felett is ott lebegett Búza herceg. Ünnepélyesen hallgatta háladalukat, majd Nagyi kis keresztet rajzolva a kalácsra felvágta azt. Nagyon finom volt az a reggeli. A kalács még a hasukban is sugározta gyönyörű fényét, s ők jól lakottan, erőre kapva álltak fel az asztaltól. Aztán egyszerre Coffos megint a mezőn találta magát. Tabúr mosolyogva figyelte őt. Tudta, hogy Coffos most valami különöset látott. Igen, mondta Coffosnak. Amikor reggeliztek, mindig ott van a társaságotokban Búza herceg is. No meg paradicsom tündér, bab tündér. Mikor mit eszel? És a többiek is, mind-mind. Földanya összes tündére. Örömmel és büszkeséggel tölti el őket, ahogy teremtményeik, a növények,
betöltik feladatukat, s benneteket, embereket és az állatokat táplálják. És ha elénekled nekik a háladalt, akkor különösen nagyon boldogok. S ha jártatban, keltetben eszedbe jutnak, és megsimogatsz egy fát, vagy köszöntöd a szelet, az egész természet kivirul körülötted. Szeretném megmondani a babtündérnek, milyen finom volt a bableves. Átadom neki az üzenetet, mondta Tabur. Most azonban gyere, beszeretnélek mutatni még valakinek.